Nagyon fontos mérföldkőhöz érkeztünk cégünk életében a mai nappal, hiszen megnyitottuk a bemutató termünket. Ebben a bemutató teremben az összes termékcsoportunk megtalálható: a tetőtéri ablakok, a padlásfeljáró lépcsők, a lapos tetős felülvilágítók, különböző árnyékolók, tetőablakokon belül a különböző nyitásmódú tetőablakok, a billenőablaktól kezdve egészen az erkélyi nyitható tetőablakig, ami tulajdonképpen a legkülönlegesebb termékünk. Van elektromos padlásfeljáró lépcsőnk, van olyan felülvilágító ablakunk, ami járható, az is be van mutatva, rá lehet lépni, tehát itt ki tudják próbálni is a termékeket a vevők. A bemutatótermünk mai megnyitója egy sajtótájékoztató is volt egyben, nem csak a bemutatótermünket, hanem a hamarosan bevezetésre kerülő új tetőtéri ablak termékvonalunkat, a Greenview-nak keresztelt tetőtéri ablakokat is bemutattuk. Mindenképpen azt szerettük volna, hogyha egy élménnyel lesznek gazdagabbak a meghívottak, úgyhogy színesítettük a programot borkóstolóval, divatbemutatóval, amit összekötöttünk különböző termékekkel. Már szerveztünk különböző beépítői csoportokat, építészhallgatókat, építészeket, kereskedőktől értékesítőket, akiknek itt tudunk tartani termékismertető oktatást, úgyhogy a szakmai partnerek kiszolgálása, a velük való együttműködés szempontjából is nagyon fontos lesz ez a bemutatóterem az életünkben.